Sziasztok, srácok! Ebben a legújabb videóban eventezni fogunk, és itt van velem Zsombi, akit sajnos nem fogtak hallani, de most azt mondta, hogy hello. Na, és hát, ja. Be fog érkezni ugye a Divine Fuse, Divine Machine, ja, igen. 15 új Brain Rottal, és ja. Itt vannak ilyen szarab brain. Igen. 5 darab Secret Brain Rot lesz, és 4-et nem tudunk, és kidobott a játék. Annyira örülök, hogy pont 4 perckor dob ki. És hát ja. Miért kell kidobnia? Ja, srácok. Remélem nem publicra dob, bár mondjuk akkor se nagy baj, mert... Ja, akkor ja, nem dobott publicra. Ja. Hát, ja. Hát, remélem is. Én is. Ja. És amúgy nagy sorsolások lesznek, mert hát elég jó brainrotjaim lettek. Hát, nem tudom. Hogyha ezen a videón meg lesz hogyha ezen a videón highlight legyen ezen a videón. Mi? Eddig? Nem tudom. Nem néztem. 10. Hogyha meg lesz a 10 like erre a videóra, akkor mit sorsoljunk ki? Mert mindjárt tehát, jó srácok, és már csak 1 perc van eventig, tehát ja. Nagyon durva. És akkor 59, 58, 57, 56, 55, 45, 44, 43, 42, 41, és ja. Fél másodperc, fél perc, és event. A legújabb event. És remélem most nem misszelek el ilyen jó brainrotokat, mint például a tong-tong keletangot. Ja. Hallod, előző eventben elmisszeltem egy tong-tongot. Úgyhogy nem tudtam eladni a Lucky blokkot, és lejött a szőnyegen. Ezt elmisszeltem. 1, és a nyámket, tehát 217 millió perszek volt. És indul az event. És itt van a Divine Fuse, és akkor betesszük a Brain Rotokat, az Arcadapus-t. Ó! Osztó! Megvárom. Osztó, gyerekek. The new Divine Fuse machine is here. Igen, tudjuk szemni. 15 új Brain Rot. Hát ja. Nagyon. Harder get Hydra. Értem?
Tortugine Dragon Rotini. De miért nem csinálja már azt, ami az eventet amúgy? Na végre! Már ezt nem szabad mondani, már letiltja a YouTube a videót. Aztán meg... Ja. Na jöjjenek a lucky blokkok. Nekem még nincs elég brainrotom hozzá. Az baj. Tractoro dinosauro. Hát nekem eddig csak 2 darab szikretem van. Még azért írok át, mert még nem tudom, hogy milyen, tehát ja. Köszönöm. Figyelj, én most nyomtam egy L, de lehet jó lesz. Nem tudom. Nem nyomok egyből dupla V-t, mert ki tudja. Lehet. Tralalelo tralala. Még szerencsé, hogy nem, még szerencsé, hogy most ezt nem hallották a nézők. Mert letiltotta volna a YouTube a videóm. Tehát ja. Nem tudom. Hát igen, és visszajött az a taco truck, és nekem még a személyi sincs, meg semmi. Mindig már jön az admin lucky block, és ja. Los lucky blocks. Ó, nem, ráment a taco effekt. Ó, shut up. Los lucky blocks. Ó, de sok lucky block. Gyerekek. Lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Az a baj, hogyha ebből most Lucky kinyitok egy block. 6-7, az szar lesz, mert tekós lesz. Los lucky blocks. Kinyissam most. Kinyitom most. Csak nyissak szikretet. Nyitok egy... Jó, Black Hole Goat. Black Hole Goat, az mehet is bele. W. Jó. Jó, Black Hole Goat. Jó, ez már jó. Miért ilyen sötét a képernyő? Ez nem valami jó. Ez se jó. De Bruna már nagyon kinyitottam a Lost Sexolaszt. Pörgetés. Hát eddig nem annyira W ez az event. Samini Fettini. Odin din din dun. De ne Odin din dunt adjál. Az koma. Ó, Secret Lucky Block, azt hozzuk is. Az W-ba hozzuk. Lucky block. Le. De most nem fogok hozni le. Szar kis Lucky Block. Hát én azokat nem hozom le. Maximum ezt a Rainbow-t. Mert legutóbb azért jártam így, ahogy már lehoztam egy csomó Lucky Blockot. OPs. Guys. Mi az OP? Hát eddig nagyon semmi. Amúgy
Miért OP? The Fuse. Várj. Még ne skippelje? Még nehogy elskippelje a Fuse-ot, mert... Jó, Los Cucarachas. Jó, most már skippelheti amúgy. Teszem bele a Los Cucarachas. Jó, skippelheti. Hogy skippel, de yes, semmiképp. Skippel. Mi? Aha. Volt egy secret lucky blokkom. Nekem az a tang jött, de azt is elmisszeltem, ugye? De eddig ez nagyon nem OP. Yes. Még nem W az az event, alig volt chattintés amúgy. Egy volt. Jó, na. Hugh Timer. Akkor úgy már a legszorabb geci. De legalább Divine. De miért nem? Aha, kinyitottam. Semmi belőle. De miért nem tölt ez a töltő? Várjál, mert szar a töltőm. Valamiért. Feltettem egy másikra. A legszarabbat kaptam meg belőle. De nem baj. Mert legalább Divine. Megnézem, hogy mennyi a Divine Indexem. Még csak 20 van meg. Hellna. Azt komo. Elnapgyűjtöm. Én az okot. De Bruce. Júj, de szaros. Mi? Nekem nem. Raining Lucky Block. Lucky block. Nekem Raining Lucky Block lesz most. Lucky block. Jó, most jönnek a Lucky Blockok. Lucky block. Most elég sok Lucky Block lesz, szerintem. Oj, de miért megy rá mindegyikre ez a szartakó? Komolyan. Ne menj rá, kérlek. Jó, ezt meg is veszem. Lucky block. Ne menj rá a takó! És rámegy ez a szar. Lucky block. Ez mindegy. Lucky Hát block. mindegyik rámegy ez a takószar. Lucky block. Hát tudom, de ugye, hogyha sima, akkor szar. Jó, végre most már van más. Lucky block. Lucky blocks. Los lucky blocks. Jó, az G. És hogyha még egy effekt. Jó, megkapta. Lucky Jó, block. ebből kell kinyitni a 6-7-t. Ebből kell kinyitni a Los 6-7-t. lucky blocks. Ebből jóba. Los lucky blocks. Jó, ide sok. Spiders. Ez erre nem megy rá. Lucky block. Nyitom a Lucky blokkokat. És nem várom meg. Nézzük. Kérlek valamilyen kis mission. Nem csak ezt a szar kiskutyát. Kis cica, kiskutya, jó van.
W. Na, 6-7, gyere 6-7. Hát ez egy szar. Kárló! Ez egy büdös szar, Kárló. Ci. És köszönöm. Hát ez nem W. Ez eddig L event. Leszpónolhatna valamilyen. Vagy legalább, hogy nyissam ki a láfúdot. Már voltak durva nyitásaim. Már kétszer is kinyitottam a Lost No My hotspotot. Meg elég sokszor a Burrito Banditot. Meg a Quesadillát. Pagramat mamat. Mi van? De miért Pakramat Mamat spónol? Miért nem spónol már valami jó? Egy TikTok esetleg amúgy nem spónolna. Most bezzeg van helyem, és nem spónolt várra semmi. Hát ezek szarok. Hát ezen az eventen még nincs se. Brood, azt hiszem, mi az miért várja meg, amíg lejárnak a effektek. Divine Time. Na, akkor amúgy most kell szedni a Divine-okat. Most beszedem az összeset. Ja, most beszedem az összes Divine-t. Beloggolt a szerver. Jó, nem szedem be, mert... Ó, visszajött ez egyszer egy esemény. Nem, kiment egy időre. Most jött vissza. Tényleg. Szkama. Itt egy trippi-troppi. De nekem TikTokot spónolja a szemikém, vagy garammákat. Trippi troppa troppa trippa. Remélem nem tűnik. Remélem nem tiltja a YouTube-a videót, de mindegy. Hogyha letiltja. Nem szabad. Ha. Ez amúgy durva lenne. Bezzeg a simából kinyitottad. Semmi... Ó, itt egy Arcadapus. Arcadupus. Megy a Fuse-ba majd. Amúgy tényleg nekem is. Spam time. Samini Spiderini. Sammini Spiderini. Valamit spamelni fog a Szemi. Aha, hát a lucky blokkokat. Aha. Azt mondja, spamelni fogja. De amúgy nagyon nem. Ha. De ne vigyél le mindent, mert hogyha
Spawnolban. Hát. Tralalelo tralala. Mi a szar? Odin din din dun. És egy ilyen kis szar Odin spawnol. Ez nagyon el az event. Azt rohadt, ennyire szar event. Még életemben nem volt. Mi? Na. Hát de bro, hogyha már laggolok, amúgy ezt Szemi mondta, hogy ezt szólok. Hát jó, valami spamelni fog, de hát addig... Hanem... Hát... Ez is elég gatya. Már semmi nem jön le. Miért nem most spawnol le egy tang amúgy? Ez egy nagyon nagy el. Tehát, hogy... Hogy igen, ez a szar koncert, de akkor ez mi a szar? Nálam ennyi effekt. Ez... De és hol a Bruno Mars event? Ha. Hát igen, de visszahozhatják már. Amúgy jó lenne. Ez jó. Mi? Nem meg semmi. Az G. Nálam semmi nem spawnol. Shut up. Hát ez nagyon szar ez az event. Ez komoly. Ez komoly. Nem hallottad, hogy nukleáro dinoszaurók? Ez komoly. De ez akkora nagy szer event. Miért nem tud olyan lenni, mint a múltkor? Hogy leszpónolni. Ha leszpónolsz egy tangtangot, meg ilyen durva dolgokat mindenkinek. Durva dolgokat. A Hunternek például leszpónolt elméletileg egy TikTokot. Hát jó, de most már neked van nukleárod, te. Hát jó van, de azért 3 effekt. Amúgy most kellett volna neked trade farmolni. Mert azért. Taco is ment rá. Az amúgy jó. Kérlek, spawnoljon már le valami. De nem ilyen picsúna meg kinek kell. Mindegy.
Piccione macchina. De miért ilyen picsona megkínált? Miért ilyen szarok a spawn, ez a szar? Esküszöm. Először van radioaktív. Aha. Hát neked Trippi, nagyon... troppi, troppa trippa. Neked eddig nagyon jó ez az event. Radioaktív. Tralalita tralala. Igen, ja. Nem. Ez egy szar. Ez egy büdös nagy szar. Hát, nekem nem nyeri el a tetszésem. Végre jön csettintett. Már egy negyed órája nem csettintettem úgy. Kérlek, spawnolj le ma. Good boy szemű. Guys, ez... Szóval Tralalita tralala. semmi jó nem spawnol. Nem akarod ingyen ideadni a nukleárot? Los tralaleritos. De ne ilyen Los Tralaleritos spawnoljon már! Take the L. És köszönöm. Mi van? Secret Brain Rot. Ja, az a Los Tralaleritos. Az egy nagy büdös szar. Szépen valami jobb, de hát nem. Jó. Lehet lesz még egy lucky blokkom. Secret. Trade-elem. Semmire, mert az egy gyerek, ez is... Yes. De bro, most miért nem spawnol? Jó. Inkább fuse-olok egyet. Nem tudok. Kaelus. Steak az egy pofozge.
Ja. Kis kopasz geci. Most miért nem jön brain rot? Ja. Mik? Mondom. Na, megint volt rétes Nubini, hát nem. OP secret in game. Los tralaleritos. De már megint ez a szar Los Tralaleritos. Hát már kétszer leszponolt. Most. Dik, amúgy ez mehet a Los fuse-ba. tralaleritos. Mehet a fuse-ba. Halló, valami jó brain rot. És én nem esetleg... inkább fuse-olok. Amúgy tényleg jött be új leaderboard. Ott, ahol addig várja. Megnézem, amúgy mi az. Region. Ó, itt van Magyarország. Mik nem tölti be. Cocopanto elefante. Itt van Máté Mundo, itt van Máté Mundo. Ő a 8. legjobb Magyarországon. Nem, legjobb Steel Brainrot bázisú. Jönnek a lucky blokkok. Lucky block. De persze. Lucky block. Lucky block. Az enyémre nem megy semmi, még egy taco effekt se. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Nyitatlak egy valami jót. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Vége szerintem már az eventnek. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Lucky block. Hát igen, de fél órás az eventem. Dik, az én friendeim közül a tiéd a második legjobb bázis. Altami. Lucky block. Az azért... Troppa trippa. Te belga vagy? Mi van? Lucky block. Ja. De nem itt Magyarországon? Miért? Te Belgiumból? Hát? Mi a szar? Lucky block. És tudsz valamit mondani belgául? Mi? Mi? Ja. Tudtam, ezt miért nem mondtad el? Ez komoly. De nem már, és nem burrito bandító, hogy hagyjál már. És köszönöm, 3 kis citát nyitok. Semmi jó. Ez is egy büdös szar Los Bombinitos. Mi? Mit?
Mit? Bendimet halkod. Oda szoktak. A betű. Nagyon jó az az új leaderboard. Fanto elefanto. Hagyja még én. Ki az a... Gyere már. A betű. Nem érdekel. Már amúgy én fent vagyok a top listán, gondolom, nem? Pedig jó lenne. Még Hunter sincs fent. Pedig neki van egy dragonja. Mi? Amúgy én most egy dragont akarok. Én venni akarok egyet. Szerintem végig. A másikat ide. Már nekem. Amúgy, hogyha leszpónolt volna még egy, akkor azt ide adtad volna? Gondolom nem. Benfed már hangovra. Fogok beszélni. Nem Brainrot Express. Jó! Én nem szállok fel rá. Milyen bugot? Oszkom. Coco fanto elefanto. Én is hülye lennék, hogyha átmennék. Nem sok szívapisztoly. Itt voltam. Nem csak pisztoly van, hanem igazi. Igen. Nem sokan. Még egy Numoric 6-7 se nyitok. Állj, nem is. Jó Black Hole Goat. Giraffa celestre. Los Tortus. Kintottam a Los Burritos-t. Los Burritos-t. Nem, gold. De figyelj. Második legritkább. Mi?
Nem, a Los Amigos. A La Food az a sima Lucky Blockból, a sima takóból. Amúgy a Fuse-ba jó. Megy is be. Yes. Spawnoljon le ezt. Skippeljem már el. Alright. Wow. Chat. La grande combinazione. Mi van? Mi spawnolt le? Ennyi. Valami lespawnolt. La grande kombináción. Giraffa celestre. Aha. Nem fog rámenni semmilyen effekt. Bazd meg. Megvárom, amíg a végéig ér. De hát La grande combinazione. persze, hogy pont ilyenkor. Esküszöm. Na mindegy, ez is megy bele akkor a Fuse-ba. Nem ér többet. Így. Ja, ezt nem is tudtam beletenni a Fuse-ba. Nagyon jó. Megvoltam így. Dinosauro. Hú, de folyton beszarok, hogy így nukleárul jön le. De semmi jó nem jön le. Hát, bro, ez La Grande, ez legszívesebben eladnám. Na nézzük ezt a Secret Lucky blokkot. Hát ez egy szar. Tortugén. De Tortugénit nyitottam. Semi-skippet Fuse Timer. Kérlek valami jót, asi. De Paradiso axolottino. Ez a legszarabb jött ki. Hogy elefánt spawned. Hát jöhetne ide az egyik elefánt. Jó lenne. Tudod, így személy pörget 10 miau, egyikből se jut nekem. Nagyon jó. Annyira szeretem. Huszonöt skibidi. Rátettem. Van még egy ilyen dőszég. Vége az eventnek szerintem. Spawn 3K Cerberus. Nekem egy se spawnol belőle szemi basszus bok. Vanyját. Már elnézést. Esküszöm. Egyet spawnoljon már le ide. Legalább egy ultraites noob jöjjön már le. Fuse Timer skipped. Nyissuk! De már megint ez a... Paradiso axolottino. És most simában nyitottam ki, nagyon jó. Egyre jobb. Ezt a izét, axolotlinót. Esküszöm. Elegem van. Mi? Úgy meg.
Jó lenne. Nyomjon már ide még egy tangot amúgy. Hogy 1000 burgoló. Aj, 10 000 burgoló. Azt ideadhatnád az egyiket. Mert én pont gyűjtöm azokat. Csak most nincs egy se. Rátrédeltem mind a kettőt, de azokat az már ide. Mind a 10 000 darabot add ide. Behozom a kisakjaimat. Nem tudom. Könnyen. Ezt tudom. Hát én abból egyet se kapok, tehát amúgy... Azt rohadt! Várj, ezt majd átküldöm neked, ez nagyon durva, hogy én hova kerültem. Most respawnolok. De ez nagyon durva, hogy hova kerültem. Azt rohadt. Kérdezzük ezt a számot. Valaki. Ez az event egy akkora nagy szar volt, egy hulladék volt. Ez az egész. A nunkot nem akarod eltrédelni? Mi? Nem dolgozom. Hát, nálam még az sincs. Nem. Lucky block. Lehozom a lucky blokkokat. Field és Los lucky blocks. mindjárt fog spawnolni valami OP-t, azt megint nem tudom megvenni. Folyton ezt csinálja Szemi amúgy. Lucky block. Figyelj, most leviszem az összes lucky blokkot. Nyissunk egyet. Mindent. Most engem már nem érdekel. Lucky block. Nem, mindjárt bezárul a szemübíze. Még legalább egyet. Még egy van. Los lucky blocks. Bisonte Jupiter. Takarolj már a gyászba. A Milánnak leszponolt egy garamán madungdung. Hagyjál békén. Hát gold, szerintem igen. Nem tudom, de elegem van. Neked egy nukleáró, neki egy garama, nekem meg semmi. Annyira jó. Hát, legalább, de az egy most csak szar. Basszoszájba, és köszönöm. Szemi. Csalódtam benne.
Ez mucsuk. Na. Csak az a baj, hogy csak gold. Ja, jó, nem ment rá effekt. Akkor... Az mondjuk jó. Mert akkor nem, legalább nem tudsz flexelni. Ment rá effekt is. Ha. Esküszöm. Nem akarod ide adni a nuklárod? Hát én meg még szoros Six-Seven sem szereztem. Egy Lagrandi, de volt a legjobb. Nem. Esküszöm. Ez egy akkora hulladék volt, hogy hát már vége az eventek amúgy. Boti, te ezt persze, hogy kilép, persze. Muszáj elszkemmelnem azt tőle. De... W admin abuse. Hát ez tudod mi szemi? Ez egy büdös nagy L. Admin... Esküszöm. Fúj. Treno struzzo turbo trenino. Ráhányok erre az admin abuse-ra. Hát de bro, neked legalább spawnolt egy nukleáru, Milának meg egy garamma, nekem meg amúgy kurvára semmi. Hát de az egy szar, ez egy rakásszar. Eltűnt. Én is. Ez egy hatalmas nagy L. Take the L. Esküszöm. Büdös szar volt. Geci. Jó. Szóval. Most ez mit ír? Esküszöm. Folyt. Remélem is. Spawnoljon le mindenkinek egy dragont. One more snap. De semmit nem érünk vele. Esküszöm. Hogyan na most meg azt írja, ezt túl aurás vagyok. Ezt az nem aura. Megsajnálta a személy. Mi? Egyre jobb és jobb. Fuse-lak. Hát de neked meg nukleáról nem örülsz neki, akkor add ide. Most meg ez a szar indonéz event, hogy hát L, ez egy, van egy L, semmi. Bambú sahur. Hát de jó, 3 bambú sahur. Olyan jó, annyira örülök. De... Hát de jó neked. Nekem meg egy kurva nagy szar. New fuse Esküszöm. Még mindig...
Még mindig egy hatalmas nagy el. Ez akkora nagy el, ez, hogy kilóg a világból. Cocofanto elefanto. A Griffin a legjobb brainrot. Nem akarsz duellezni a nukleáróért? Felrakok egy nubinit. Az jó. És köszönöm. Pakramat mamad, geci. És hát arra nagyon sokra megyek. Amúgy. Nagyon sokra megyek egy pakramat getivel. Cacasito satellite. Hát ezzel is nagyon sokra megyek. Van rajta egy indonéz effekt és Divine, hát nagyon sokra megyek. Ó, amúgy ez jól. Megy a publicra. Mi? De adjál már nekem brainrotot, hogyha mi az. Beizolni. Nekem még az se. Még egy levakkal se áld meg. Spoonoljon már Cocofanto valami. elefanto. Hát geci, Cocofanto elefanto. Baszod. De jó, geci. Vagy jó. Be se lehet menni. Spoonoljon már valamit. Szorretek. Hát bazd meg, elegem van. Hát igen, srácok, ennyi lett volna ez a mai event, de nem baj, mert jön majd a következő event. Sziasztok!